Szép jó napot, estét, vagy bármi, amikor nézi a videó, vagy reggelt, vagy jó éjszakát, ki mikor, hogyan nézi ezt a videót. Ugye, nekem nagyon szívfájdalmam az, ami most a belpolitikában történik, mert azt gondoltam tavaly ilyenkor, hogy majd lesz valami változás, lett is. Most már egyre jobban bízom abba, hogy a Tisza meg fogja nyerni a választásokat, több mint valószínű. Nekem ez egy picit bűzlik, picit ilyen Fidesz szaga van, vagy nem is tudom. És mondják azt, hogy lesz jobb az oktatás, lesz jobb az egészségügy. Hát nem tudom, az előző Orbán kormány is így kezdte, hogyha jobb lesz az egészségügy, mert nem azzal foglalkoznak, mert így, meg úgy. Ugyanezt fogják csinálni. Nem fognak foglalkozni az egészségügye. Ebben biztos vagyok. Nem az övék, nem ők lesznek a gyógyulni kívánt felek, nem ők lesznek az idősek, ők még egészségesek, és szerintem Magyar Péternek azért nyaralásra futotta. Tavaly nem, idén igen. Olyan miből? Szerintem akkor sem lesz jobb az oktatás, az egészségügy, és a személyszállító vonatok, meg a közérdekű szolgáltatások, ezeket még soha senki nem tudta rendbe rakni itthon 35 év alatt a rendszerváltás után. Hát könyörgöm, 1974-es sinekkel dolgozunk? Már csak vasútállomás. Csak mondom, hogy annál újabbat, amikor én a vasútnál dolgoztam, nem találtam. És csak régebbi van. Nem lesznek oligarchák, ezt is mondja a Tisza. Hát a testvére pont benn van egy ilyen oligarcha, mert Magyar Márton a Control YouTube csatorna és média szolgáltatónak a vezetője pontosan ugyanazt csinálja, amit Magyar Péter mond neki. Végig veszi, hogy Magyar Péter most például úszik a Tiszán, és akkor már mi nem a pártján, hanem a folyón, és egész nap ezt élőben közvetítik. Miért? Szegény szerencsétlen tud élő kamerá nélkül is menni azon a nyomorult Tiszán. És tényleg? És akkor még akkor azt mondja, hogy hát megszünteti a propagandát. Itt nem szünteted meg a propagandát, saját magad propagandáját mondod. Tehát ezzel nem szünteted meg a propagandát. Ugyanazt csinálod, mint a Fidesz. Semmi. Csak éppen a közösségi médiában. Ne FM rádión. Hogyne. Közösségi média nagyot megy. Hát valakinél, aki nem szereti az FM rádiót, amióta megvette a Fideszes társaság. Szóval nem lesznek oligarchák, és megszünteti a propagandát. A bíróságot is majd felszabadítja. Az ő javára. Én ebben biztos vagyok, hogy ez nem így fog működni, ahogy ő eltervezi, mert a bíróságot úgy, ahogy van, Fidesz kézből nagyon nehéz lesz visszaszerezni. És szerintem ez lesz az egyetlen egy olyan momentum, és nem a párt, amit nem fog engedni a Fidesz kéz, hogy ne legyen benne. És akkor még azt mondja, hogy egyenjogúság. Hát nem tudom ki az egyenjogú, amikor tavaly felvetettem valamit a Discord szerverükre, és le lettem tiltva onnan. De hogy miért? Pedig egyszerű kérdéseket tettem fel. Igaz, kritizálva egy politikus szokja meg, hogy le van kritizálva. Kritizálják. Ennyi. Nem? Ez meg kitöröl. Nem tudom, hogy Magyar Péter volt-e, vagy valamelyik szakmai társa, de ez egy picit nekem magas. Hogy miért lettem én onnan kitiltva? Ezt én is nagyon szeretném tudni, kedves Magyar Péter és Magyar Márton. Egyenjogúság? Hát ugyanazt csinálja egyébként, mint 2007-ben a Fidesz. Semmi mást. Ugyanazt tolja, ugyanazt mormolja, ugyanazt csinálja.
hogy már majd leváltjuk, és akkor jobb lesz, nem lesznek oligarchák, jönnek az uniós pénzek, ez lesz, az lesz, amaz lesz, szóval végén nem lesz semmi. Meg az elszámoltatás, meg a minden. De ezt már 35 éve ígérik, hogy elszámoltatják azokat, akik... Én ebben már nem bízok. Tehát az út a börtönbe program. Az is egy elszámoltatás. Kimennek Amerikába, nincsen kiadatási törvény, mint rá elég, kimennek Amerikába, és ott fognak majd élni, mert ott majd nem tiltják ki őket. Hát kik ezek? Szóval 2007-ben a Fidesz ugyanezt tolta. Csak a hírtévén, nem a közösségi médián és a YouTube-on, mert akkor még kevés embert ért el. Most már elég sok embert elér, most már baj van. Nagyon nagy baj van. Na de, ha már ott tartunk, hogy mit ígért a Tisza. Ugye van ez a Control neve YouTube csatorna. Azt nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy kié. Bizony, Magyar Mártoné. Petike testvére vezeti a Controlt. És abban van egy kis Control. Kicsi? Jó vicc volt. Nagy. Tehát csak az van benne, amit Magyar Péter fölemelkedésében részt vesz. Ami nem, azt nem. Az, hogy Magyar Márton Petike testvére, az biztos, hogy így van. És szerintem Magyar Márton egy oligarcha. Nem tudom hová tenni egyébként a csatornát, mert igazából nagyon belemászott a politikai életbe, és ez én úgy gondolom, hogyha van egy YouTube csatorna, akkor az ne legyen elfogult semmilyen pártnak se. Se rádió, se tévé, se semmi. Mindenki ugyanannyi szólást kapjon, mint amennyit megérdemel, és ugyanannyi időben. Ez már csak az én véleményem. Szóval ez a Control körülbelül ott tart, mint annó a Hír TV, tolja a propagandát, csak nem Rogán a szolgáltató, hanem Magyar Márton. Ez ilyen egyszerű. És hogyha megnyerik a választásokat, szerintem ugyanúgy fog járni, mint a Hír TV, hogy csak azt fogja mondani, ami Magyar Péternek jó. Ami rossz, azt nem. Beszéljünk egy kicsit Bolgár Györgyről is. Ugye ő általában felszokta hívni Magyar Pétert, és már az utóbbi időben nem is nagyon hallgatom, mert tehát tehát egy hónapja kb. Volt egy olyan műsora, amikor Magyar Péter beszédet mondott, azt hiszem, Somlóvásárhelyen, és akkor utolérték, azt hiszem, az utolsó körben, azt hiszem, ő volt az utolsó telefonon beszélő egyéniség, és akkor általában hallgatóknak szoktam mondani Bolgár György, hogy most vége a műsornak, be kell fejeznünk, mert mindjárt 6 óra, és akkor jönnek a hírek, és az esti gyors, meg mit tudom én micsoda. Nem, Magyar Péter 6 óra 3-ig beszélhetett. A hallgatókat meg el kell kussoltatni 17 óra 59-kor, mert jön az esti gyors, és máskor nem zavar, hogy hogy jön a híradó. Ott nem. Tehát Bolgár úr, igaz lelkére. Nem érti, hogy az embereknek mi baja van Magyar Péterrel? Hát ez. Hogy ugyanazt szólja, mint 2007-ben a Fidesz, semmi más, hogy mert én vagyok az erősebb. Francokat vagy te erősebb, csak erősebb a hangod a médiában, semmi mástól nem. Még nem volt a kormányon, de majd ha ott leszünk, hát szerintem akkor meg jaj nekünk, ha Tisza ott lesz ezen a kormányon. Hát majd meglátjuk, hogy merre kormányoz, balra vagy jobbra. Én hát erősen arra hajazok, hogy jobbra. Mert nekem az a bajom ezzel a Magyar Péter jelenséggel, hogy tényleg ugyanazt csinálja, mint a Fidesz, semmit nem mer úgy kimondani, csak tolja. Szóval, Bolgár úr, ha már hallgatóknak csit, akkor Magyar Péternek is 5 óra 59-kor legyen csit, jó? Hiába 5 óra 55-kor került a telefonvonalba, 5 óra 59-kor csit, felsorolja a szerkesztőket, hangmérnököt, meg hogy holnap találkozunk. Meg hogy Bolgár Györgyöt hallották. Megbeszéltük Bolgárról.
Köszönöm szépen. Ennyit akartam még mondani. De ha érdekel, lehet, hogy csinálok erről is egy videót. Köszönöm szépen, hogy megnézted, ha tetszett, akkor iratkozzál fel erre a csatornára. Ha nem, akkor szidjál, azt még megteheted. Az első 1000 feliratkozóig bárki szidhat, jó? Köszönöm a figyelmet, szevasztok!